hazamegy. Szia, szia, szia! Hol a távoló? Szia, szia, szia! Ne jöjj ide, pont oda rögtön jó. Ne tépd el! Nem, Hunor, nem szabad. Hunor. Rózsa bogár házában csinált rozdász süteményeket. Ne. Hunor, nem szabad. Hunor. Nézd, neked itt van egy másik. Tessék. Hunor, ide nézd. Gyorsan kikészítettem, mert aztán már ezt kiborultam. Jaj, a héjmesztőjászon. Most mi lesz? Lili, összetortok a héjmesztőjászon. Hogy segíteni. Nekem sütöm be a nem tudom izét. Odaadom egészet. Ha szeretsz haza házhoz. Gyorsan kikész. És jaj, összetörtek a hívás tojásai. Mire, utazték, odaadta pihenőkor. Odaadta, nem, odaadta, összetörtek a hívás tojásai. Nincs sok idő. Most nem. Tudok valahogy segíteni. Tudjuk. Gyertek a barlangba. Hunor, hagyd most a Nimrodot, mesét olvas. Gyere ide, hallgass te is, jó? Engedted, Cicám? Engedted? Úgy, gyere. Ide, nem. Semmi baj, gyere, hallgass te is a mesét. Összetokok a hiász tojásai. Most nem lesz. Szítom. Hunor, nem halljuk a Nimrod meséjét. Lábban van ez. Egyszerre hármat tud feszteni. Vitt a vége, fosszállító. Jött a bogyó a cikofiú, és hárman tesztették a hímes tojászokat. Festék, eljött este. És itt a vége, fusszál véle! Volt a vége.